Végre tavasz! Itt milyen csinos vagy, Bab? Elvégre ma jön a magazin. Ja, értem már. Pistike! Ez a Pistike mindig is jól tudott célozni, no de nem baj, most elnézzük neki, ugyanis meghozta, amit annyira vártunk, és ez nem más, mint a Street Kitchen első tavaszi magazinja. Apa, csinálsz egy reggelit? Persze, kincsem, csinálok. Mit szólnál, kicsim, mondjuk egy kókuszos meggyes zapkásához? Jó! És mekkora mázni, hogy van egy ilyen 5 hozzávalós reggelis rovatunk, ez pont kapóra tud jönni a rohanós reggeleken. Az zapkása mellett tudtok válogatni például sós és édes kiflik között. Nézzétek meg, itt van ez a szintén 5 hozzávalós édes túróval töltött kifli, vagy hogyha esetleg a sósabb irányba mennétek el, akkor itt van ez az úgymond kamu hotdog meleg szendvics kombináció. Ez is pofon egyszerű, villámgyorsan elkészíthető és nagyon finom. Na, el is készült. Jó étvágyat! Na. Túl meleg. Na, rohanok is, mert elkések. Szia! Te várjál, ne az ünneplős alvos ruhádba menjél. Szia, apa! Szia, kicsim! Jó legyél! Na, robogunk is tovább, iránybe a Street Kitchen bázisra, ugyanis még ezer a dolog. Miközben reggeli készítés közben lapozgattam a magazint, szemet szúrtak Nóri torta csodái, úgyhogy egészen biztos, hogy a húsvét alatt valamelyiket biztos, hogy el fogom készíteni, egyik jobban néz ki, mint a másik, és elárulok egy titkot, miközben készült a magazin, és Nóri megsütötte ezeket a tortákat, természetesen azért volt hozzá szerencsénk, és nekem talán mondhatom azt, hogy a Battenberg torta ízlett a legjobban, úgyhogy szinte biztos, hogy azt fogom megcsinálni. De hogyha valaki a krémesebb tortákat szereti, annak se kell kétségbe esni, ugyanis elképesztően finom habos-babos torták közül is tudtok válogatni, úgyhogy ne hagyjátok ki Nóri torta csodáit sem. A negyedikre, ha kérhetem. Egy jó kávé mellett az ember szívesen olvasgat receptek helyett különböző cikkeket, interjúkat, és ebben a magazinban erre is van lehetőség, ugyanis egy elég komoly interjút készítettünk Lajos Marival például, akinek az ételein és a receptjein szerintem generációk nőttek fel, sőt, tovább megyek, tanultak meg főzni, úgyhogy erről is olvashattok, étterem ajánló is van benne, úgyhogy kávé mellé nyugodtan lapozgassátok, mert le fogja kötni a figyelmeteket. Ma engem húztak ki a kalapból, ami azt jelenti, hogy ma én készítem a személyzeti ebédet. És hogy mi lesz az? Gyertek velem, és megmutatom. Hát a többség arra szavazott, hogy pad thai legyen az ebéd, úgyhogy én most azt készítek. Igaz, hogy ez a recept nincs benne a magazinba, de hála Menginek elképesztően finom, vokkos ételreceptek viszont megtalálhatóak benne, és Mengi olyan jó fej volt, hogy gondolt a vegetáriánusokra és a húsevőkre is. Készített például egy ropogós japán tofut, de aki nem zárkózik el a húsevéstől, az készített magának egy fekete borsos, marha húsos wok ételt, és én azon szerencsés emberek közé tartozom, aki mindegyiket megkóstolta, és egytől egyik mindegyik. Úgyhogy köszi, Mengi, készítsétek el ti is. A többiek már javában ebédelnek, arra gondoltam, hogy jó fej leszek szokásomhoz híven, és meglepem őket egy gyorsan elkészíthető süteménnyel. Na de hogy mi legyen ez a sütemény, azt mindjárt kitalálom a magazinból. Meg is van. A választásom erre a sütés nélküli barackos pudingos szeletre esett, ugyanis a magazinban én egy pudingos rovattal készültem, csak is kizárólag olyan süteményeket készítettem el benne, amihez puding kell. Nézzétek meg, milyen jól néz ki például ez a fekete erdőszelet. Na de most mi nem fekete erdőszeletet csinálunk, hanem ezt.
sütemény már dermed, úgyhogy uzsonnára már akár falatozhatjuk is. Na még mielőtt elindulnék haza, egy pár receptet megírok, aztán vár a második műszak. És a herceg és a hercegnő 7 világra szóló lakodalmat tartottak, ahol különösen figyeltek arra, hogy minél kevesebb konyhai hulladékot termeljenek, és ebben nagyon nagy segítségükre volt a magazinban megtalálható külön kis Green Kitchen melléklet, amiben erről is lehet olvasni, plusz képzeld el, kislányom, még arról is olvashatod benne a herceg és a hercegnő, hogy hogyan kell komposztálni. Te tudod, mi az a komposztálás? Akkor mielőtt elalszol, ezt nyugodtan lapozgasd át, és hidd el, hogy minden kérdésre választ kapsz majd. Jó éjszakát!